Sziasztok, én Markó Rebeka vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz. Ahogy látjátok, egy régi új háttér van ma terítéken, ugyanis itthon vagyok Hódmezővásárhelyén, és kint vagyok a lovardába, és a háttér megikletett, hogy csináljak nektek egy lovas videót, de tekintve, hogy Enjoy Pesten van, így arra gondoltam, hogy legyen ez my story time. Elmesélem nektek Enjoy történetét, amivel lógok még nektek, úgyhogy a mai videóban ezt fogjátok látni. Kezdjük is a történetet azzal, hogy 2010-et írunk. Ebben az évben vettük Enjoyt és Edit, ugyanis őket nem párban vettük, de egyszerre. Hogyha kíváncsiak vagytok rá, hogy hogy is ment az egész lóvásárlás, akkor arról is tudok nektek egy storytime-ot csinálni, mert nagyon mókás volt, és nagyon hosszú, de szerintem ezt a részt most ki fogom hagyni, mert nagyon hosszú lenne a videó is. Úgyhogy kezdjük onnan, hogy kiválasztottuk a két lovat, és egy-két hónappal később ideértek hozzánk Hódmezővásárhelyre. És egy nagyon fontos információ, ami hozzátartozik ehhez az egész sztorihoz, ugyanis nagyon sok mindent megváltoztatott. Enjoy csődör volt, amikor ide hoztuk, ami azért is fontos, mert egy 3 éves mén csikó, az egy nehéz kérdés. Enjoyt egyébként egy házaspár tenyésztette, egy nyugdíjas házaspár, és a bácsi nagyon-nagyon szerette. Érthető egyébként, mert nagyon kis bújós, játékos jószág, de egy mén csikónál ez a játékos cukiság át tud fordulni agresszióba, és nagyon sokáig babusgatta, játszott vele, hagyta neki, hogy felugorjon a vállára, viszont egy idő után ugye túl nagy lett, és azt már nem tudta megcsinálni, mert veszélyes lett volna, viszont mégis akart játszani, és egy kicsit durva lett a játék igazából. És 3 éves kora előtt egy kicsivel elkerült erre a helyre, ahonnan vettük eladásra. Fontos információ, hogy amikor mi ott voltunk, nem vezették a lovakat egyáltalán, tehát az istálló folyosóit kihasználva kiterelték őket, de kontakt emberrel nem volt. Hazakerült, és eljött az az idő, hogy akkor szeretnénk kivinni őket karámba, fedelesbe, megmozgatni, sétáltatni, elkezdeni velük igazából foglalkozni, és itt jött a képbe az, hogy Enjoy nagyon agresszív és vad volt, és nem lehetett igazából vezetni. Ha kötőfék volt rajta, akkor el akart rántani, amikor pedig kantárba szerettük volna vezetni, akkor meg mindig elkezdett ágaskodni, rád fordult, hanyatt akart esni a betonon, és nagyon-nagyon veszélyessé vált igazából ez az egész téma. Úgyhogy egészen gyorsan világossá vált, hogy ez így nagyon veszélyes, és nem fogunk egyről a kettőre haladni, úgyhogy meg kellett hozni a szörnyű döntést, amit egyébként azóta nagyon-nagyon bánok, bárcsak vissza lehetne csinálni. Viszont akkor ez volt a legjobb megoldás, és egyébként éveken keresztül úgy is gondoltam, hogy ez egy iszonyatosan jó döntés volt, és enélkül nem tudtunk volna semmit kezdeni vele, ki lett herélve. Akinek nem világos, nem tudom, hogy nézi-e olyan, aki nincs tisztában ezekkel a dolgokkal, de könnyen előfordulhat. De ez egyébként kutyáknál, macskáknál, minden állatnál így van, azzal, hogy kiherélsz egy állatot, ivartalanítod, azzal igazából a kis kattosságát elveszed neki. És ez a lovaknál egy nagyon fontos szempont, tekintve, hogy fel kellene ülni rá, és valamit produkálni kellene. Onnantól, hogy Enjoy ki lett herélve, természetesen gyógyulási idő, és elkezdtünk vele foglalkozni, sokkal jobb lett a helyzet, nagyon sokat javult, viszont még mindig egy csikóról beszélünk, aki szeleburdi, játékos és kicsit bolond. És itt jött az első probléma, nem lehetett futószárazni. Ezt úgy képzeljétek el, hogy bal kézre tökéletesen működött, jobb kézre viszont egyáltalán nem, és egy ilyen fél-háromnegyed kör után mindig vissza akart fordulni, de így, ahogy megy a körön, nem befele, hanem kifele. Ez több hónapos művelet volt, hogy tudjon futószáron normálisan közlekedni. Mindent megpróbáltunk, amit el tudtok képzelni. Nagyon sokáig tartott, mire megtanulta, hogy mit kell csinálni, és ilyen 7-8 éves koráig körülbelül, ha nagyon tele volt, vagy nagyon unta a futószárazást, akkor még mindig egyszer-egyszer bepróbálkozott, hogy
mi van akkor, hogyha én megfordulok, és így elindulok, és elkezdelek húzni, és kipróbáljuk, hogy ki az erősebb. Úgyhogy azok mókás pillanatok voltak, és hát igen, az is előfordult, hogy egyszer konkrétan hason fekve a futószár végén végighúzott a homokba, de mindegy, ki emlékszik már. Elkezdtem lovagolni, és abban az időben egyébként nekem volt még díjlovas edzésem is a Babinski Zsuzsával, és imádtam azokat az edzéseket, ugyanis olyankor úgy éreztem, hogy sikerül valamit csinálni az állattal. Ezt azért tegyük hozzá, hogy abban az időben nem úgy nézett ki Enjoy, mint mostanában néz ki. Ahogy látjátok, nagyon vékony volt, nagyon apró, nagyon törékeny, ilyen kis játéklónak nézett ki konkrétan, és a legfontosabb információ, hogy nagyon szeleburdi volt. Csak a fedelesbe tudtam vele egyébként lovagolni, majdnem egy éven keresztül szerintem, ugyanis kint mindentől félt, mindentől ugrált, és állandóan bevitt az istállóba. Úgy van nálunk a pálya, hogy körülbelül egy 4 méteres rész van, ahol nincsen kis kerítés, és azt a 4 méteres részt tökéletesen ki is használta, és rendszeresen ott úgy döntött, hogy akkor most irány befele, és ennyi elég volt. És a fedeles nagyon biztonságos volt, viszont egy idő után nagyon meleg is volt, úgyhogy arra gondoltunk, hogy mi van akkor, hogyha kinyitjuk az ajtót, csak egy picikét, hogy egy kis levegő jöjjön be, és nem volt jó ötlet. Ugyanis egy darabig egészen jól működött minden, viszont egyszer úgy gondolta, hogy mi van akkor, hogyha ő a rövid falon, amikor az ajtó mellett elmegyünk, úgy dönt, hogy nem fordul, hanem elmegy a másik irányba, és kiszalad az ajtón. És hát így is történt, én pedig a hátán ültem, és a lábaimat húztam, hogy az ajtó ne darálja le, és nagyon igyekeztem a hátán maradni a közben, hogy a fák között lavíroztunk befele, és miután odaértünk az istállóhoz, megfogtak és visszavezettek a fedelesbe, ugyanis önállóan nem tudtam visszamenni. Ami egyébként egy nagyon vicces élmény volt, nagyon sok vicces emlékem van egyébként Enjoy-a, de a kedvencem az az, hogy régen, amikor tényleg nagyon kicsi volt, ilyen 4-5 éves korában, nagyon érzékeny volt a hangokra. Hangokra még most is érzékeny, de ez egy teljesen másféle dolog. Amikor edzéseink voltak, akkor ugye az edző adja az utasítást, hogy üget, lép, vágta, stb. És minden egyes alkalommal, amikor ügettünk, és Zsuzsa azt mondta, hogy lépés, Enjoy magától elkezdett sétálni, és egyszer majdnem leestem emiatt, mert egy elég ütemes ügetésben voltunk, és Zsuzsa azt mondta, hogy lép, és ő meg megállt alattam, én meg mentem tovább egyenesen, de nem estem le, de nem sokon múlt. Fun fact, egyébként lekopogom, nagyon, nagyon lekopogom, annyira, hogy mozog a kamera. Nem estem még le Enjoyról, amikor estem, akkor borultunk, tehát akkor jó, nyilván minden miattam volt, tehát soha nem volt olyan, hogy mondjuk ugrált volna, vagy valami, és én csak úgy elszállok, hogyha leestem, akkor mindig elestünk valahogy. Azt egyébként tudni kell Enjoyról, ami egy nagyon fontos információ, hogy még mindig nagyon érzékeny a hangokra, és ezt úgy képzeljétek el, hogy most már sokkal-sokkal jobb, mint volt, de régen, kisebb korában, ilyen 5-6-7 éves korában annyira durván érzékeny volt rá, hogy volt egy időszak, amikor füldugóval lovagoltam versenyen. Ugyanis például a Tatterzát tudom felhozni példának, ott nagyon-nagyon rossz emlékeim vannak ilyen dolgokkal. Amikor mész egy versenyre, mondjuk egy 3 napos versenyre, akkor a 0. napon érkezel meg. Akkor odaérsz, kipakolod a cuccaidat, állatorvosi vizsgálat, ha van, kicsit lelovagolodott a lovat, hogy hozzászokjon a környezethez, és az első napon elkezded a versenyzést. Na hát a 0. napokat rühellem. Ugyanis a 0. napok azok úgy néznek ki, hogy a nagy versenypályán mindenki egyszerre lovagol, de közben a személyzet az nyilván még rendezi a helyszínt, hogy a versenyre tip-top legyen minden. Rebecca kisétált Enjoy-jal a nagypályára,
köszönget az ismerősöknek, elkezd beszélgetni, aztán úgy dönt, hogy na, most már itt van az ideje, hogy elkezdjünk dolgozni. És hát elmondanám nektek, hogy ezek voltak azok az alkalmak, amikor abból álltunk ki, hogy Angel csak ugrált, én meg ültem a hátán, és vártam, hogy fejezd már be, fejezd már be, fejezd már be. A legnagyobb hisztie. Tudjátok, vannak ezek a gajseprők, amik nem ilyen cirokból vannak, hanem ágakból szinte, és a Tattiba nagyon szeretik a betont olyannal söpörni, és annak egy karcoló hangja van, és Angel ettől annyira fél, hogy elmondani nem tudom nektek. Nyilván normálisan nem fél, hanem hisztizik rá, de akármikor olyannal söpörtek, minden egyes alkalommal ugrálás és futás volt a vége. Az volt az egyik kedvenc dolgom. Két nagyon mókás sztorit még gyorsan elmondok, csak hogy fenntartásokkal kezeljétek ti is az állatot, és véletlen se bízzatok meg bármelyik gondolatába. Az első, az még talán az első évben volt, amikor ide került hozzánk. A sárga kisbéri kancámat, Puckot lovagoltam itt kint a nagypályán, amikor körülbelül délfele járt az idő, és az összes lovat a karámból elkezdték bevinni. Az Isten tudja, hogy kinek az ötlete volt az, hogy Angel-t hagyják kint utoljára, de hát ez így történt, és az összes ló már bent volt az istállóba, ebédre készülve, amikor a macska az még kint volt a karámban. Én pedig pont befejeztem a munkát, elkezdtem besétálni, szépen lassan, komótosan ráérünk alapon, amikor láttam, és ha nem látom, nem hiszem el, úgyhogy nem hibáztatlak titeket, hogyha kiröhögtök és nem hiszitek el a témát, de az történt, hogy egy 10 méterre a karám villanypásztor szélétől az állat elindult ügetésbe, majd dobbantott egyet, és kiugrott a karámból. És itt körülbelül 4 éves lehetett, maximum. És nálunk azért a karámok ilyen 130 centi magasak, biztos vannak, de lehet, hogy egy picit magasabb is, és azzal a lendülettel, ahogy mondom nektek, bármire megesküszöm, kiugrott és beügetett a helyére, és elfogyasztotta az ebédjét. Ez volt az első olyan pillanat, amikor úgy éreztem, hogy ebből lehet valami, és egyébként igazam is lett. Úgyhogy innentől kezdve nem nagyon szerettem egyedül kint hagyni karámba. Emiatt van egyébként, hogy a mai napig félek, hogyha most az új helyen egyedül van kint karámba. De azt hittem egyébként, hogy kinőtte ezt a szokását, amikor is tavaly kivittem a fedelesbe, és nálunk úgy van a fedeles, hogy ki lehet húzni a két oldalát, és akkor egy 2x10 méternyi oldalfal igazából kinyílik, és tök jó levegő van, és szellőzik, meg blablabla. Bla bla. Viszont lambéria van, és a lambéria a fedelesbe is 120 centi körülbelül, tehát az is viszonylag magas. És fontos információ, hogy itt van a lambéria széle, idáig föld van, utána van egy árok, még egy pici kerítés, és utána van csak a kinti pálya, és ez a rész a pálya legszélétől a lambériáig egy olyan 2 méter, tehát viszonylag széles ott az a rész, értitek? Ez azt hiszem, hogy az EB után volt valamikor, kivittem fedelesbe, szaladgált, játszott, lefekült, felkelt, a pár száz zöldet, ami gaz van a fedelesbe, elkezdte kilegelni, és tök nyugiba volt, semmi olyat nem csinált, amire azt mondtam volna, hogy jó, ez veszélyes, vagy bármi, és egyszer gondolt egyet, a rövid falon végigügetett, beugrott vágtába, nekifordult egyenesen a lambériának, 3-at vágtázott, és kiugrott a fedelesből. Azt a 2 másodpercet, amíg azt a 3 vágtát levágtázta, ha tudnátok, hogy mennyi minden átfutott a fejemen, én ott azt hittem, hogy kitöri a lábát, és kanyec. Körülbelül a fedeles középvonalánál realizáltam, hogy ebből nagyon nagy baj lesz, és hogy itt ez most tényleg az, amire gondolok, és ki fog ugrani, és bele fog lépni az árokba, kitörik a lába, felakad a kerítésen, elesik a nyaka, kitörik, mindenre gondoltam. És az egyik csaj, aki itt bértartó, kint lovagolt a pályán, és ő kintről látta ezt az egészet, és utólag elmondta, hogy átért a kerítésen, tehát a kerítésre se
lépett rá, úgyhogy tisztán sikerült neki átugrani az egészet. Ezt majd kimegyek később, és ide bevágom, megmutatom nektek, hogy mekkora részről beszélünk. Jelenleg ez egyébként szerintem füvesebb, mint szokott, tehát talán ennyire nem volt széles akkor, de ahogy látjátok, ott van a fedeles széle, ez a rész egy árok, és az biztos, hogy egy ekkora rész akkor is ott volt, és a kerítés egy picit szerintem bentebb volt, ahol itt van a kicsit nagyobb fűnek a széle, talán odáig ért, tehát egy méterrel mondjuk bentebb volt, de akárhogy nézitek, ez idáig akkor is nagyon széles, és ezen sikerült neki kiugrani. Igen. És hála az égnek, semmi baja nem lett, úgyhogy igen, szeret kiugrálni helyekről, vigyáznom kell rá. És akkor nagyon gyorsan egy kis visszaidézés az elejétől mostanáig. 4 éves korában kezdtem el versenyezni Angel-jal. Az első év szörnyű volt, siralmas volt, semmit nem tudtam vele csinálni, nem tudtam jó távolságokat lovagolni. Itt még egyébként hozzátenném, csikózablába lovagolom, nem támaszkodott, nem volt kellő iramunk, nem tudtam jó távolságot lovagolni, a stílusa az megkérdőjelezhető volt, nem tudta az ugrásváltást, folyamatosan fel kellett vennem, hogy átugrassam, mindentől félt, amit el tudtok képzelni. Az első év az szörnyű volt, úgy, ahogy mondom nektek, siralmas volt. Ja, és egyébként rendszeresen ütött is, tehát nyilván amiatt, hogy nem tudtam vele jó távolságokat lovagolni. Nagyon fontos, hogy hatalmas vágtája van egyébként Enjoynak, és régen a szája az nem létezett. Tehát vagy nagyon röviden mentem, és akkor viszonylag belefért a vonalakba, és tudtam azt lovagolni, ami a megadott távolság, vagy egy-kettő vágtával mindig hamarabb értünk ki a vonalakból, úgyhogy az első év a szörnyű volt, szerintem lépjünk is túl rajta. Második év, amikor 5 éves lett, akkor már néha előfordult, hogy ugrás felett lábat váltott, nagyon ritkán, de tényleg nagyon ritkán, esetleg síkon is sikerült már átugratni, egy kicsit javult a stílusa, ilyen picivel lett jobb a szája, de nagyon-nagyon kevéssel, és talán kicsit jobban tudtam már iramot lovagolni vele, de még mindig szörnyű volt. Folyamatosan ugrált, folyamatosan ijedezett, folyamatosan rázta a fejét, és még itt is ütögettünk bőven. Jött a 6. éve, ami a legrosszabb volt szerintem az összes közül, ugyanis akkor kezdett el önállósodni, és abban az évben nagyon-nagyon sokat veszekedtünk. A szája egyre rosszabb lett olyan szinten, hogy síkon támaszkodott, viszont amikor bementünk versenyre, akkor egyáltalán nem érdekelte, hogy rajta ülök. Ott egyszer azt hiszem volt egy olyan versenyünk, amikor nagyon csúnyán ellenszegült is. A Tatterzában voltunk egy versenyen, nem tudom pontosan milyen verseny volt, de egy Oxer meredek kettes ugrás volt a sarokból kifele, a fehér-fekete ugrásokból, aki versenyzik és látta már a Tattiba, az tudja, hogy miről van szó, és ott mellé vitt, de úgy, hogy semmi kontrollom nem volt egyébként a ló felett, és utána, ahogy mellé vitt, nyilván megállítottam, hátra szerettem volna léptetni és újra indulni, viszont azzal a lendülettel felágaskodott, és az egy nagyon félelmetes pillanata volt a pályafutásunknak, ugyanis soha nem ágaskodott még úgy, hogy rajta ültem, és nem is csak egy picit így felhoppant, hanem úgy rendesen feltolta magát, és azon a versenyen döntöttem el, hogy ez így nagyon nem lesz jó, és valamit változtatnunk kell. Viszont azt tegyük hozzá, hogy ebben az évben már ilyen 125 centim biztosan versenyeztünk. Annak az évnek a végén, szezon végén váltottam hakamorra. Az a váltás egy nagyon-nagyon jó dolog volt. Az elején viszonylag nehézkesen ment, de napról napra éreztem, hogy ez az jó úton járunk, javul a ló, sikerül egy kicsit jobban összeszokni és kicsit jobban egyé válni. És a 7. évben talán elkezdődött az áttörés, ugyanis egyre jobbak lettek a versenypályáink, egyre jobb időket tudtam menni, soha, azt hozzátenném most is, hogy soha nem tudtam Enjoy-jal
jó időt menni, tehát hibátlant tudok vele menni, de összevetést vagy hibaidőt, ahol nagyon-nagyon gyorsan megyek, azt nem. Tehát valamiért az nagyon nem. Úgyhogy inkább mondom úgy, hogy magunkhoz képest egész jó időket kezdtünk el menni. Az elején nagyon nagy gondjaim voltak azzal, hogy mindig időt kaptunk. Nagyon ritkán tudtam a megadott időn belül lelovagolni a pályát, és a hetedik évben ez megtörtént, hogy nagyon ritkán kaptam már időt. És nyilván egyre nagyobb pályákon kezdtünk el menni, akkor szerintem 7 éves volt, nem akarok hülyeséget mondani, de szerintem 7 éves volt akkor, amikor az első fiatal lovasóbémat mentem vele, és abban az évben, amikor a hakamoros váltás megtörtént, elég jó pályákat is mentünk már. Onnantól kezdtem el egyébként azt érezni, hogy rendesen van befolyásom a ló felett, és hogy tényleg egy csapatban játszunk. 8. évben volt az, amikor először EB-re mentem vele, abban az évben annyira jó volt Enjoy, hogy valami hihetetlen. Nyilván ott volt az EB-n az a nagy borulás, tehát az egy közös hibánk volt, mind a ketten elszúrtuk, hála az égnek nem lett baja, de ettől függetlenül az a 8. éve volt szerintem az igazi nagy fordulópont, ahonnan azt tudom mondani, hogy teljesen megkomolyodott és felnőtt, talán fejben. És az az igazság, hogy azóta ilyen nagyon nagy változást nem veszek észre rajta. 8 éves korára mondom azt, hogy beért. Amikor 9 éves volt, akkor voltunk ugye Franciaországba, Európa-bajnokságon. Az egy fantasztikus év volt, iszonyatosan jó aló, nagyon-nagyon szeretem. Azokra a pályákra egyébként nagyon büszke vagyok, és szerintem nagyon-nagyon ügyes volt. És nyilván, ahogy tudjátok, utána megkapta Sanyi egy évre, és most visszakerült hozzám, Enjoy most 11 éves egyébként. Jelenleg tényleg nem érzek rajta semmi olyan változást, ami azóta történt volna, hogy leraktam, és Sanyi lovagolta. Most már kész felnőtt, nagyon-nagyon könnyen ki lehet egyébként vele jönni, nagyon simulékony, nyilván hozzájárul az is, hogy 6 éven keresztül folyamatosan én lovagoltam, nagyon összenőttünk. Szerintem kiegészítjük egymást, és tök jól működünk együtt, úgyhogy mostantól az a terv, hogy felkészülünk versenyre. Most volt egy kisebb sérülése, ezt egyébként kérdeztétek is sokan, viszont nem mondtam még nektek, kicsit összerúgta a lábát, etetéskor rugdossa a boxot néha, azért még mindig elég hebrencs. És egy kicsit összerúgta a lábát, beszűrődött neki, de egy hét alatt nagyon szépen le is ment, úgyhogy most már elkezdtünk dolgozni, és szerintem jövő hónapban valamikor az első versenyre is megyünk együtt, természetesen fogok nektek videózni, a világért nem hagynám ki. És nagyon-nagyon alakban talán ennyit szerettem volna nektek így elmesélni Enjoynak a kis életéről. Természetesen rengeteg dolog van még, amit tudnék mesélni, órákon keresztül tudnék nektek mesélni róla, de szerintem elsőre ennyi elég lesz. És ne haragudjatok a fények miatt, természetes fénnyel videózok, körbe vagyok véve ablakokkal, úgyhogy valószínű, hogy folyamatosan változott a fényerőség. Remélem, hogy nem volt túl zavaró, és remélem, hogy azért tetszett a videó, úgyhogy ha igen, akkor dobjatok rá egy hatalmas lájkot, iratkozzatok fel, ha még nem vagytok, nyomjátok be a kis csengőikont, hogy mindig kapjatok értesítést, hogyha töltöm fel nektek az új videókat, és természetesen kövessetek Instán is, az Instán mindig lent van a leírásban. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok velem, a következő videóban találkozunk. Sziasztok!